Na, ott jövünk be, nem lehet látni semmit. Az ott Icuka. Hugó szobája, azt itt hagyták. Hálószoba. Jó. Kristóf! Micsoda? Törölközött tartott, mindent leszerelt. Mindent elvitt a csaj, hát mondtam. Ez WC, de nem látszik. Azt is venni kell. Törölközött tartott? Olcsó, mint egy tükör. Nem? Nem? Jó, konyha. Na, így jó, Écka?